Sziasztok! Magyi vagyok, én pedig Zoli. Ez itt a Penumbra Overture Minecraft modpack lesz, ami ugyebár nagyon csak vicceltünk, de milyen a hangom és a tesómás a Zolinak, és ugyebár a nevukat már hallottátok, hogyha nem értettétek tisztán, akkor én vagyok Magyi, aki most beszél, mellettem ülök Zoli, és most át is adnám neki, ugyanis ő fogja vezetni a Penumbra végigjátszás videókat. Sziasztok! Ugye még ne lepődjetek meg, hogy nincs intro a játékhoz, vagy a videóhoz, bocsánat, mert ugye mivel ez a legelső videónk, még nem tudjuk, hogy kinek tetszik és kinek nem, ezért hogyha mondjuk tetszik a videó, akkor kommentben írhatjátok, hogy folytassuk-e vagy sem, vagy hogy tetszik-e vagy sem, és ha folytassuk, és hogyha azt szeretnétek, hogy folytassuk, akkor ugye lesz már intro is lehet. Na de inkább abba is hagyom a pofázást. Kezdjük egy új játékot. Nehezen kezdjük, mert mi nagyon-nagyon nagy kihívást szeretnénk. Nagyon nagyra vágyunk. Na és majd egyébként ezeket a jegyzeteket fel fogom nektek olvasni. De itt az amikor beszélnek azokat, ha nem zavart titeket, akkor nem olvasnám fel. A történetem 2000 februárjában kezdődött. Ami engem illet, ebben az allegóriában nem fogom elkövetni az apám hibáját. Howard még azelőtt tűnt el anyám életéből, hogy megszülettem volna. Néhány nappal édesanyám temetése után levelet kaptam tőle, ekkor hallottam róla először. Kár, hogy akkorra már ő is halott volt. A levelek küldözgetése a túlvilágról nálunk családi hagyaték. A levélben volt egy kulcs, útmutatás és bocsánatkérések. Tudtam, hogy egy halottnak már nem számít a feloldozás, ezért inkább foglalkoztatott az eltávozása, amiről meglepő módon tudta, hogy bármikor bekövetkezhet. Levelében tartózkodott a magyarázatoktól, helyette egy számomra ismeretlen Mayfairi bankhoz irányított. Itt volt egy széf az ő nevén, aminek én voltam az örököse. Tudta, hogy el fogok menni érte. Kiderült, hogy a tények ellenére hivatalosan már közel 30 éve halottnak minősítették. Következésképp a könyv és a jegyzetek, amiket találtam a törvény szemében, végig az én tulajdonomat képezték. Édesapám úgy rendelkezett, hogy kérdés nélkül égessem el a dokumentumokat. Hibázott. Minden ember beleeshet a kíváncsiság csapdájába, és az emberi mi voltom bizonyult erősebbnek. Egy egyetemen tanítottam, ami két dologról volt világhírű, a fizikai és a nyelvészeti oktatásról. Én az előbbit testesítettem meg, aki pedig az utóbbiban jeleskedett, megrökönyödött az új szerzeményeimen. A könyv olvashatatlan volt, viszont a jegyzetekben utalások voltak egy helyre valahol Észak-Grönland lakatlan vidékén. Egy évembe telt, hogy elinduljak életem utolsó repülőútjára. Figyeltem, ahogy a Heathrow repülőtértől távolodva a civilizáció a homályba vész. Ráébredtem, hogy apám szinte napra pontosan 3 évtizedet tűnt el, és most rajtam a sor, hogy számot vessek, hogy mit hagyok hátra. Egy néhány méter széles leszállópályán landoltunk a jégre. Perceken belül már egy bérelt hajón ültem, és megkezdtem a 12 órás utat, ami a múltamhoz vezetett. Na, vissza is tértünk a játékba. Végre mindjárt kikötünk, össze is szedem a cuccaimat, bár távol vagyok az otthonomtól, azért akad mit összeszednem. A balegér gombbal tüzetesebb vizsgálathoz meg kell nyomni ezt a gombot, jobbegér gomb. Ezt picit szarhangsúlyjal olvastam, de mindegy. Itt a viszki. Ha picit néha lagol a játék, bocsánat, hát a gépünk, mint látszik, nem bírja nagyon jól a frapset. Na mindegy. Fel is veszem a naplót. De jó, hogy van egy jegyzetfüzetem. Emlékeztetőként ebben minden fontos dolgot beleírhatok. Ha jól emlékszem, az éjjeli szekrény fiókjába tettem a lámpát, úgy tudom kihúzni, hogy a nyomba tartott balegér gomb mellett mozgatom az egeret. Oké. Ezt a viszkit törjük szét.
Szét is törtük. Jó 10 éves lehet ez a térkép, de legalábbis rég elavult. Viszont a grönlandi táj nem túl változékony, szóval elég biztos vagyok benne, hogy merre tartok. Na, azt majd meglátjuk. Drága Erik, írok pár sort, mielőtt újra vitorlát bontasz, és itt hagysz engem. Tettem egy kis apróságot az ágy melletti ládába, hogy majd rám emlékeztessen. Még mindig nem értem, hogy miért csak egy ágy van a fedélzetem, minek folyton osztozkodni, így nem lehet pihenni. De ugye mit tudhatok én egy halász feleség a hajózásról? Bocsánat. Minden este imádkozok, hogy legyen jó fogás, hogy hamarosan és egészségben visszatérj hozzám. Kérlek, most ne legyél el 5 hétig, mint legutóbb. Nem akarok nyaggatni, nem akarlak nyaggatni, csak azért írom, mert annyira szeretlek. Kimostam az overájaid. Tudom, hogy hamarosan úgyis összehalazod őket, de akkor is jobb érzés, hogy kilettek mosva. El ne felejtsem. Henriksonék a faluból kérdezték, hogy tudnál-e hozni nekik néhány pisztrángot. Mondtam, hogy most nincs idénye, ha fognátok néhányat, ne szólj senkinek. Dugd csak őket a jégbe, ha hazatérsz, valami nagyon különlegeset készítek belőlük a tiszteletedre. Végtére is néha a hajó kapitánya is megérdemli a kényeztetést. Vigyázz magadra, kedves. Na, oké. Akkor lehet is tovább menni. Egy playboy nyuszi. Jó tudni, hogy bármilyen messze is legyél az otthonodtól, bizonyos dolgok nem változnak. Aha. Halak mérete. Milyen érdekes, igen, inkább haladni kéne. Oké, ezt nem tudom kinyitni, akkor kinyitjuk a fiókat. A zseblámpát vagy a tárlistán keresztül lehet be és kikapcsolni, vagy a gyors elérés gombjával F. Nos, hol is van a biztonsági fényrudam? Szerintem a szekrényben, a kulcs pedig a tárlistában van. Oké, elem. Elemek, a zseblámpába. Jól fog jönni, ha lemerülne a zseblámpa. Elérhetem a tárlistán keresztül, vagy a gyors elérés gombjával. Csak ezekre volt szükségem. Még sötétedés előtt el akarok indulni. Igen, én is. Ahogy leszálltam a hajóról és nekivágtam a körülöttem hömpölygő hóviharnak, világossá vált számomra, hogy véglegesen elköteleztem magam édesapám múltjának kiderítése mellett. Fogalmam sem volt, mire számítsak. A félelmeim hamarosan beigazolódtak. Nem tudom, hogy először az irányérzékem vagy az elszántságom vesztettem el, de a kilátástalan helyzetem miatt már nem éreztem semmit, és tudtam, hogy a testem is kezd kihűlni. Menedéket kellett találnom. Annyira fázom, nem tudom, hol vagyok, menedéket kell találnom. Már egy ideje nem érzem a fejem, de még hallom a kint süvöltő szelet. Vagy ez talán egy távoli állat hangja? Ha lenyomva tartom az interakció gombot, balegér gomb, úgy sikerülhetne felvenni ezt a követ. A hideg legyengített, de attól még a megvizsgálás mindegy. Jaj, hopp, elejtettük a követ. Télapó bácsi, segíts bejutni a házikóba! Adja Isten, hogy benne legyen minden fagyos. Hát, adja Isten. Adja Isten, adja Isten. Áú. Mekkorát fingott, csak viccelek. Jézusom, szegény fejem! El sem hiszem, hogy ekkorát zuhantam és túléltem. Bár jobban körülnézve, lehet, hogy mégsem. Mi ez a hely? Mégsem élted túl jobban körülnézve. Te tudod, haver. Üres lőszeres dobozok. Mi ez a hely? Na, hogy jobban lássatok, emberek. Meg, hogy én is jobban lássak. Várjunk.
szedjük. Jelzőfény. Az fasza. Nem nyílik. Biztos van az útjában valami. Firkatottam egy pár soros emlékeztetőt. Még jól jöhet. Hú. Fémrúd. Kalapács. Lássuk csak, a lenyomva tartott balegérgombbal meglendíthetem a kalapácsot. Hátulról lendítek, ha jobbra húzom az egeret, aztán balra tolom. Fordítva is működik. Ha az egeret hátrahúzom, aztán előre lököm, akkor lesültök a kalapáccsal. Közben akár körbe is tudok nézni, ha nem engedem fel a gombot. Jobb egérgomb. Körbe is tudok nézni. Na, jó munkás ember módjára ezt döntsük le. Így van. És most a világ legújabb fajta pornója, kalapács szex. Na, ezt be kellett rakni ide. Ez mi a fa... A csapóajtót jól rögzítették, kézzel nem lehet kinyitni, valaki nyilván ki akarta zárni az embereket, vagy talán épp bezárni. Basszus. Na. Nem tudom, hova vezet és mi vár ott rám, de ha nem akarok éhen halni, csak erre mehetek. És egyébként is ennek a helynek közel lehet az édesapámhoz. Hát rossz lehet. Nem tudtam, hova ereszkedek le. A távoli havas puszta közepén a hó alá temetve találtam. Körülbelül 30 méter mélyen hatolt a föld alá, a bejáratát pedig két vastag fémajtó védte. Nem tudtam, hogy mire számíthatok, de valami olyasmit éreztem, amit gyermekkorom óta sosem. Azelőtt nem foglalkoztatott, de ráébredtem, hogy ez az egész társadalmunk pusztán védőháló kusza gombolyaga, telefonon elérhető mentőszolgálatok, kellemes és biztonságos munkahelyek, barátok, család, szeretők. Mind ott vannak, ha valami baj van. Részei az aprólékos tervnek, amely csak a legemberibb érzelmeket nem tudja elfojtani. De én újra úgy éreztem magam, mint kisgyerekként az iskolában, mint amikor a nagyfiúk erre szűkülő körben fogtak közre, és tudtam, hogy akik segíthetnének, nekem barátok, szülők, tanárok, azok vagy túl félősek,